Vajon drága dolog-e egy hajós nyaralás? Nem feltétlen, mert ezt a videót is annak köszönhetitek, hogy láttam egy nagyon jó ajánlatot a tegnapi napon. Ez egy last minute ajánlat volt, és egy napom lett volna, hogy elmenjek rá. Ezt az ajánlatot gyorsan meg is mutatom. Láthatjátok, ez egy 11 napos út lett volna, összesen 347 euró per fős áron. Én ezt az árat egyébként egy főre néztem, tehát az ára az ennyi lenne. És a hajó az megáll 10 állomáson, Olaszország, Görögország, Málta és Franciaország, tehát 4 ország, 10 városában. És azt is tudom, hogy ha végigmennék most a foglalási folyamaton, akkor a legvégén nem látnék ott egy extra adót vagy extra díjat, tehát igazából ez így a cakkumpak, amiben kerülne. Természetesen lehet választani különböző szobákat, lehet különböző extra szolgáltatásokat belerakni, de még az alap szolgáltatásba is beletartozik a szórakoztatás és az étkeztetés, tehát a reggeli, a vacsora, meg a napközben a teljes büfés ellátás. Na most azért nem megyek végig ennek az ajánlatnak a folyamatán, mert ez a hajó, ez ma megy el. És ezért nem is tudtam lefoglalni tegnap, mármint le tudtam volna foglalni, csak kicsit kapkodnom kellett volna, hogy elérjem, és ez nekem nem lett volna megfelelő. Ugyanakkor, amire szeretném felhívni a figyelmet, hogy 11 éjszakáért 347 eurót kérnek el, azaz lényegében éjszakánként egy 30 euró, amiben ez a dolog kerül. 30 euró mostani árfolyamon talán egy 10-12 ezer forint között van éjszakánként. Tehát meg kell, hogy mondjam, hogyha ezt például egy hotelhez hasonlítom, akkor eléggé kompetitív az ár. De egyébként miért is alakulnak így a hajóknak az árai, ez nyilván egy kérdés, tehát ez nem veszteségesen nekik. Nyilván mivel itt last minute útról van szó, ők szeretnék megtölteni a hajót amennyire lehet, illetve az árazási modellje a hajótársaságoknak úgy működik, hogy egy jelentős része a jegynek az ára, de a másik jelentős rész pedig a hajón elköltött összegek, tehát a különböző szolgáltatások, amiket igénybe veszel, az természetesen elég magas haszonkulccsal operál számukra, úgyhogy ők reménykednek ebben az esetben, ebben a last minute esetben abban, hogy még ha veszteséggel adják is a jegyet, akkor te még talán az onboard költéseddel mégiscsak nyereségesre tudod kihozni ezt a tranzakciót. Egyébként tegnap néztem egy nagyon jó videót a YouTube-on, majd be is linkelem, ahol az üzleti modelljeikről beszéltek ezeknek a hajótársaságoknak, és összességében nem dolgoznak egy óriási haszonkulccsal, egy nagyjából 15%-os haszonkulccsal dolgoznak a nap végén. Na de, most akkor jöjjön az a rész, hogy keresünk valami olyat, amire el is lehetne menni. Mármint én személyesen el fogok rá menni, de talán kedvcsinálónak nektek is jó lesz. A weboldal, amin most vagyok, ez a Norwegian Cruise Line-nak, tehát ez az egyik hajótársaságnak a honlapja. Itt is fogok még keresni, de előtte megnézem egy másik helyen is. Ez itt az Expedia-nak az amerikai weboldala, egy linket el is helyezek majd a videó leírásában, és már alapvetően beállítottam, hogy nagyjából közel 1 éves időablakban keressen, 2 főre, és ár alapján rendezze a dolgokat. Görgessünk is bele, hogy milyen ajánlatokat látunk. Tehát az ár, amit itt kiír, az a teljes útnak a díja a legolcsóbb kabinnal per fő. Tehát igazából ezt legalább 2-vel meg kell szorozni, illetve ez egy nettó ár, tehát amikor majd végigmegyünk a búkolási folyamaton, akkor majd a végén lesz egy eléggé jelentős adó és egyéb díj is. Ezt majd lehet, hogy megcsináljuk. Na de nézzük végig, hogy miket láthatunk. Tehát
valahol itt kezdődnek, hogy $120 per fő áron decemberben. Egyébként, ha ezt leosztjuk, akkor itt kijön, hogy $40 per fő per éjszaka. Nézzük tovább, hát ha látunk itt valami jó ajánlatot. Na, itt van 7 éjszaka, 269-ért. Itt már besüppett $40 per fő alá. Jó. Na, itt egy újabb rekord, egy 10 éjszakás hajóút, és $35 per fő per éjszaka. Jó. Na, én úgy látom itt hosszú görgetés után, csak persze megvágtam a videót, hogy nagyjából $35-40 per fő per éjszaka a kezdő ár a jelenlegi kínálatban. Ez szerintem egy egész elfogadható ár, bár azt hozzá kell tennem, hogy most van június 14-e, és ez nem kifejezetten a legjobb időpont az évben, amikor az ember utazásokat szeretne foglalni. Most pedig egy kicsit le fogom szűkíteni a találati listát, hogy keressek valami olyat, ami számomra érdekes lehet. Úgyhogy át is alakítom egyfős keresésre, illetve szeretnék mondjuk a következő 2 héten belül utazni. Ez azért egy elég erős kritérium, és lényegesebben magasabb árakat fogok tapasztalni szerintem. Így van, tehát például itt ez a 3 éjszakás, ez már is közel $100 kerül éjszakánként, amire én azt mondanám, hogy ez egy átlagár. Tehát nem egy olyan ár, ami miatt én rosszul érezném magam, ha ilyet foglalnék, de tudva, hogy ennél jóval olcsóbban is meg lehet szerezni, ezért nem feltétlen ezt választanám, ha csak nincs valami olyan ok. Például itt is van egy ok, amit én mondjuk kapásból észreveszek. Ez a hajó, ami nincsen különösebben jól árazva, ez az MSC World Europa. És erről a hajóról azt kell tudni, hogy ez egy egészen új építésű hajó. És bennem van egy kíváncsiság, hogy ez milyen lehet az élmény ezzel utazni. Ez talán 2020-as lehet. Úgyhogy ezen az alapon én hajlandó lennék egy kicsit többet fizetni, vagy legalábbis ennyit fizetni érte, viszont az útvonal, ami megy, hogy Barcelona, Marseille, meg Genoa, hát én ilyen útvonalon már voltam, úgyhogy ez nem lesz az én választásom. De menjünk tovább. 10 éjszaka $599, tehát $60 éjszakánként, és ez egy nagyon érdekes útvonal. Menjünk is rá erre. Szóval, tehát kis térképen mutatja is, hogy honnan indul a hajó. Ez Reykjavikról, Izlandról indul, és valahol megvan ez Southampton az UK-ban, az Egyesült Királyságban. És ha végignézzük, akkor Izland, egy nap tengeren, Norvégia, ismét Norvégia, megint egy nap tengeren, hollandok, belgák, és végül Anglia. Szóval, hogyha én nagyon szeretnék északra menni, akkor ez egy nagyon jó választás volna, ez egy jó árértékarányú lehetőség. Egyébként azt is kell tudni, hogy a különböző hajótársaságok között van kategóriabeli különbség. A Norwegian a kicsit drágábbak közé tartozik, úgyhogy ez a $60 ár, ez egészen elfogadható lenne. Sajnos, amivel problémám van, az ismét csak az útvonal, ugyanis ezek az országok, ezek eléggé ismertek számomra, úgyhogy valami más néznék. De ha már itt vagyunk ezen a
részletező oldalon, akkor vessünk egy pillantást itt a csomagajánlatra, hogy mi van a csomag részeként feltüntetve, és mi az, ami nincs. Tehát például mit láthatjuk, hogy az étkezés, tehát a vacsora, a reggelik, a napközbeni snackek, a büfé, az bele van foglalva az árba. Az italokból bizonyos típusú italok, mint például a víz, a tea, alapkávék, használhatjuk a konditermet, használhatjuk a medencéket, és természetesen bizonyos szórakoztatási formák, mint esténként a show-k, azok is benne foglaltatnak. Na de mi az, ami nincsen benne? Na az első dolog, amire itt felhívnám a figyelmet, mert ez egy igazán érdekes dolog, ez a kötelező borravalók. De mi is az a kötelező borravaló? Erre kétféle nézet létezik. Az egyik a hajótársaságnak a nézete. Ők azt mondják, hogy ha egy jó szolgáltatást kapsz, amiért te úgy érzed, hogy borravalót szeretnél fizetni, tehát tegyük fel, hogy egy nagyon jó vacsorád volt a hajón, és szeretnél borravalót adni a pincérnek, akkor ez a megoldás nem rossz, de messze nem tökéletes, mert a te jó vacsorádhoz hozzájárult nem csak a pincérnek a teljesítménye, hanem a szakácsé, a mosogatóé, és még egyéb konyhán dolgozó személyeké. Ők viszont így nem részesülnek a borravalókban. És a hajótársaság úgy gondolja, hogy sokkal ferebb volna, hogy majd ő begyűjti a borravalókat, és ő egy egyenlőbb módszerrel szétosztja ezt a legénység között. Ha a kritikusokat kérdezzük, akkor valójában ez a kötelező borravaló igazából csak a hajótársaság részéről egy árazási trükk, mert így látszólag ők alacsonyabb jegyárakat tudnak kínálni, míg borravalók formájában valójában az út végén veled még egy extra adagot fizettetnek. Én amondó vagyok, hogy annak ellenére, hogy van ez a kötelező borravaló a jegyárban, én továbbra is szívesen adok borravalót akkor, amikor egy jó szolgáltatásban van részem. Na, de nézzük tovább, hogy mik nincsenek még ebben a jegyárban. Az alkoholos italok, így van, de erre később ők fognak ajánlani egy csomagot, elég nagy haszonkulcsa, nincsen wifi az árba, szintén ez egy igazán meglepően magas ár, amit el fognak kérni majd a wifi-ért, hogyha szeretnénk használni. Egyébként, amíg európai úton vagyunk, és part közelben, addig tudjuk használni valójában a mobiltelefonunknak az internetét. Úgyhogy ez nem akkora probléma, de tehát az út egy jelentős része az távol lesz a parttól, és akkor, hogyha nem fizettünk elő wifi-re, akkor nem lesz lefedettségünk. Mi nincsen még? Vannak speciális kávék, speciális teák, ha elmegyünk a spába, masszázsra, az sincsen benne. Ha szeretnénk személyi edzőt, vagy fitness órákat, akkor az sincsen benne. Illetve a hajón ugye található fodrász, manikűrös, egyéb, tehát ezeket sem fogjuk benne megtalálni. Fontos megértenünk az árképzési stratégiáját a hajótársaságoknak. Nekik a bevételük egy igazán jelentős részét teszi ki, hogy te mennyit költesz el a hajón. Épp ezért ezek az extrák, szolgáltatások igazán magas haszonkulccsal kerülnek értékesítésre. Magyarul drágának fogod őket találni jó eséllyel. A jó hír az, hogy ezek az extrák tulajdonképpen nem életbevágóan fontosak, szóval egy igazán kellemes nyaralást tudsz eltölteni ezek nélkül is. Na, most pedig menjünk vissza és próbáljunk találni valami olyat, amit én is szívesen lefoglalnék. És itt is vagyunk. Itt van egy ajánlat, 7 éjszaka. Szintén a Norwegian hajótársaságnak a kínálatában. És ez úgy néz ki, hogy Görögország, Törökország, ismét Görögország. Tehát ez így szépen a görög tengeren
tesz egy jó nagy kört, és érinti Törökországot is 2 ízben. Nagyszerű. Számomra elég szimpatikusnak tűnik, és én a Norwegian-nel még nem utaztam, úgyhogy az is egy érdekesség. Milyen kabinok vannak? Tehát eddig az árakat, amiket láttunk, azok mind a legolcsóbb kabinosztályra vonatkoztak. A legolcsóbb kabinosztályt azt úgy kell érteni, hogy nincsen ablaka. Például ennél nagyobb kabinosztály szokott lenni, amikor van egy kisebb ablak, esetleg utána van egy nagyobb ablak is, azután pedig van a teraszos. Az adott hajótól, illetve a hajótársaságtól függ, hogy milyen kabinosztályok léteznek, de az árak azok elég különbözőek szoktak lenni. Itt is láthatjuk, hogy az Inside, az ablak nélküli, az $599, még hogyha szeretnénk ezt a szerintem kis ablakot, akkor már is majdnem $1000 többet kell érte fizetni, tehát ott azért borul az árérték arány az én véleményem szerint. Na de, még mielőtt itt tovább mennénk, érdemes volna megnézni, hogy ugyanez a hajóút mennyibe kerül, hogyha a Norwegian oldalán foglalom le. És itt egy fontos dolgot meg is kell említeni, az az, hogy elképzelhető, hogy egy utazási irodának a honlapján jobb árat találunk, mint a szolgáltatónak a honlapján. Miért van ez? Ez azért van így, mert bizonyos esetekben úgy értékesítenek ezek az online utazási irodák, vagy offline utazási irodák, hogy ők előre diszkont áron lefoglalnak egy valamennyi mennyiségű szobát a hajótársaságtól, és hogyha ez az utazási iroda abban a kellemetlen helyzetben találja magát, hogy nem sikerült őket értékesíteni, akkor kénytelen beakciózni őket, és ilyen esetben akár olcsóbban is adhatja, mint maga a hajótársaság éppen kínálja az adott szobákat. Na de most megnézzük, hogy a Norwegian milyen áron kínálja ezt a saját oldalán. Meg is találtam. Ők 480 euróért kínálják. Tehát az Expedia oldalán $599, még 480 euró itt. Sőt, ha az Expedia oldalán végigmegyek a búkolási folyamaton, akkor mindjárt megnézem, ki kell választani a kabint, hogy melyik díjcsomagot választom. Jó. És nem választok kabint, mert az is egy fontos dolog, hogy ki tudod választani, hogy melyik emeleten szeretnél lenni, illetve melyik kabinban. Természetesen itt is vannak prémium emeletek, vagy prémium árazású emeletek és kabinok. Na, mint itt láthatjuk, így a teljes díj az $776 lenne az Expedia oldalán. Nézzük meg, hogy mi lesz, hogyha végigmegyek itt a Norwegiannek az oldalán. És itt láthatjuk, hogy már is megpróbálják nekünk eladni az extra csomagokat, mint hogy legyen benne wifi, meg a special éttermek is. De én most itt a nemet fogom választani, és csak a legalacsonyabb díjcsomaggal fogok utazni. Folytassuk. Jó. Na és itt látható, hogy a végső ár az továbbra is 480 euró maradt, amiből 148 euró az adó. Tehát az Expediához képest ez azért egy igazán jelentős különbség. Ez nem egy általános
eset, tehát nagyon sokszor fordítva lehet ezt megtalálni, úgyhogy érdemes több oldalon is megnézni ugyanazt a hajóutat, de vessünk is egy pillantást arra, hogy milyen egy ilyen hajós élmény, úgyhogy az egyik hajónak a reklámfilmjéből bejátszok egy kicsit, ez az MSC Poézia, ezen már voltam, úgyhogy bátran bemerem játszani. Ez még csak egy kép, és lássuk, ki is nagyítom. Most jönne az a rész, hogy lefoglalom ezt a hajóutat, de még mielőtt ez megtörténne, előtte azért egy pillantást szeretnék arra vetni, hogy hogyan is fogok eljutni a kiindulási pontra, és mibe fog nekem ez kerülni. Na tehát, egy vasárnapi napon, ami 18-a, délután vagy este 6:30-kor kell felszállni a hajóra, és 25-én, ami szintén egy vasárnapi nap, akkor pedig reggel 7-kor érkezik be a hajó. Úgyhogy próbáljunk is keresni. Budapest, Atén, nézzünk egy retúrjegyet, így van, vasárnaptól vasárnapig. Lássuk, hogy mi lesz. Ezért nem egy szerencsés helyzet, hogy fix a dátum, amikor utaznom kell, ráadásul pár napon belül, ez általában nem szokott jó áru repjegyeket eredményezni, de azt sem mondanám, hogy egy nagyon szörnyű helyzetben találnám magamat. 120 euróba kerül a retúrjegy. Jó, esetleg érdemes megnézni még az árazási táblát, hát ha egy nappal korábban megyek, vagy egy nappal később jövök, és akkor hát ha van valami lényeges különbség, de olybá tűnik, hogy ez a 119 euró, ez lesz itt az alja, illetve tudom, hogy ez nem feltétlen lesz az alja, mert a Vizernél például van nekem kedvezményem, úgyhogy valószínűleg ez valamivel még olcsóbb lesz. Minden esetre jó volt előre megnézni, hogy milyen repjegyárakra számíthatok, és hát egyáltalán nem vészes. Azt kell, hogy mondjam, ha 480 a hajó, és 120 a repülő, akkor 600-ra kijövünk. Persze lesznek még egyéb költségek, de ez így önmagában
nem olyan rossz. Remélem érdekesnek és hasznosnak találtátok ezt a videót, és talán sikerült egy kis kedvet csinálnom a hajós utazásokhoz. Ha találtok még nagyon jó hajós lehetőségeket, akkor nyugodtan írjátok meg a komment szekcióba, mert én szívesen megnézném, illetve valószínűleg majd én is posztolok még ki a csatornára, hogyha szembe jön velem. Illetve iratkozzatok fel, mert a következő videók is valószínűleg érdekesek lesznek számotokra, tehát beszélni fogok még a repjegyekről, majd egyszer lesz a hotelekről szó, de ami még fontosabb, hogy ennek a hajós videónak lesz egy folytatása, ugyanis ugye elmegyek nyilvánvalóan erre az útra, és akkor majd, amikor az egész útnak a végén kezembe kapom a számlát, akkor azzal kapcsolatban be tudok nektek számolni, hogy volt-e itt még valami egyéb rejtett költség, vagy ha nem is rejtett költség, akkor milyen egyéb költségei voltak az ottani tevékenységeimnek. Illetve, hogyha van valamilyen kérdésetek még a hajós utakkal kapcsolatban, vagy bármilyen utazási témával kapcsolatban, akkor azt nyugodtan tegyétek meg a komment szekcióba. Természetesen azt is szívesen veszem, hogyha ezt a videót megosztjátok az ismerőseitekkel, azokkal, akiket érdekelhet. Úgyhogy egyelőre ennyi. Köszönöm, hogy itt voltatok. Sziasztok!